de úgy rendeltetek, hogy ott egy csúfoskodtat és jól égetett. Ó, csengős bongazó, kis számunkra csengős csikó, nagy vidáman fut. Csengős bongazó, kis számunkra csengős csikó, nagy vidáman fut. Ha mindent hót akar, és ha ifjú vagy tovább, hát földjál el hamar, hisz vár ránk a szán, és húz a lányokat, aztán nyomás gyerünk, hadd hallgassák majd jó suram, jó kedvű énekünk. Ó, csengős bongazó, kis számunkra csengős csikó, nagy vidáman fut. Ó, csengős bongazó, kis számunkra csengős csikó, nagy vidáman fut. Csengős bongazó, kis számunkra csengős csikó, nagy vidáman fut. Ó, csengős bongazó, kis számunkra csengős csikó, nagy vidáman fut. Hát sziasztok gyerekek! Nagyon örülök, hogy megtaláltalak benneteket, az én nevem Nyapatka. És útközben találkoztam Holberrel Cilával, és a mészarvassal Gyulával, akik azt mondták nekem, hogy segítenek ide találni hozzátok. Tudjátok, hogy miért kerestelek benneteket? Tudjátok, hol jártam ma reggel? A Mikulás Szövetségben. Azért mentem oda, mert hát szeretem volna jelentkezni, hogy idén én legyek az igazi Mikulás. De hát azt mondták, hogy én nem lehetek. Szerintetek miért nem lehetek én az igazi Mikulás? Igen? Azért, mert lány. Meg lány vagyok, ők is azt mondták, hogy nagy ugrok. Meg mit mondtak még szerintetek? Hogy nincsen mind nekem itt. Szapáram! Hát de miért nem mondták tegnap, akkor valamit szerzek, nem? Na mondjuk a lányságom ellen már nem tudtam volna mit tenni. Úgyhogy azt mondták, hogy ők nem tudnak mást javasolni, mint azt, hogy jöjjek el ide ma hozzátok, és kérjelek meg benneteket arra, hogy egy kicsit hitessétek el velem, hogy én leszek az igazi Mikulás. Hogy játsszuk el, hogy mi lenne, ha én lennék az igazi Mikulás. Segítetek nekem? Jaj, de jó, köszönöm szépen! Akkor azt szeretném nektek mondani, hogy én úgy terveztem, mert ugye egy ilyen tervvel kellett bemennem a Mikulás Szövetségbe, hogy mégis milyen Mikulás lennék, csak hát senki nem hallgatta meg. Szóval úgy terveztem, hogy én egy nagyon igazságos Mikulás leszek. Mindig egy fiú és egy lány segítőm vagy barátom lesz itt mellettem, és hát ki az, aki a legfőbb barátja a Mikulásnak és segítője? Mármint, hogy ki az? Jaj, de mik azok? Mi a nevük? Hát vagy Manon, nekem Krampuszom lenne bizony. És tudjátok, én olyan Krampuszt szeretnék, aki nagyon mosolygós, hogy ne féljenek tőle a gyerekek, aki nagyon kedves, jószívű, ám szorgalmas, és jól céloz, mert tudjátok, hogy a sok ajándékot hát bele kell dobálni azokba a csizmákba, el kell találni, mert én biztos nem tudom. Tehát én ebben nem vagyok ügyes, úgyhogy egy nagyon ügyes kezű fiút és egy lányt keresek magam mellé Krampusznak, aki végig kíséri a kis Mikulás történetemet. Na akkor legyen tehát, ha annyira magabiztos voltál, de ilyen kart nem kell a Mikulásnak, hát nekem se, de a Krampusznak se, tedd le, nem lesz annak semmi baja, és mint mondtam, te már mehetsz is oda, addig megkapod a kis öltözetedet, kiválasztom a leányzom Krampuszomat, gyere te, jó? Jaj, mi történt? Na, szóval ott a leányzó Krampuszom, és közben megkérdezem a fiú Krampuszomat, hogy hívják. Erik Krampusznak szeretnék egy hatalmas tapsot kérni. És közben ide jövök, amíg öltöztetik, hogy megtudjam, hogy hívják a lány Krampuszomat. Ranka? Vagy Aranka? Aranka! Na, képzeljétek el, hiába mondtam a Mikulás Szövetségben, hogy de már elég süket vagyok. Meg elég vak. Az nekik nem érdekelt, hát látjátok, a Arankát Ramikának is hallottam, Rankának, aztán közben Aranka. Tehát Aranka Krampuszt is tapsoljuk meg! Én és Erik Krampusz lesznek az én barátaim, a segítőtársaim. De hát mondtam az elején, hogy azért nektek nagyon-nagyon jól kell célozni, most mindjárt kiderül, hogy igazat mondtak-e?
Nagyon nehéz feladatotok lesz, azt azért elárulom. Arra kérlek, Erik, hogy gyere, légy szíves ide, és álljál a mögé, a dobókocka mögé, de ezzel a csizmával szemben. Tehát mögé. Mögé. Itt mögé. Úgy. Ez csak azért van itt, hogy ennél közelebb ne gyere. És kapsz ajándékokat. Ebben a zsákban ajándékok vannak. Szerintem már sejted, hogy mit kell tenned. Gyere, légy szíves, Aranka Krampus. Te meg állj ez a dobókocka mögé, és itt van szembe veled egy csizma. Na, vajon? Mit kell tenni ezekkel az ajándékokkal? Bele kell dobálni a csizmába, bizony. Neked Erik ebbe a csizmába, neked Aranka pedig ebbe a csizmába. Nagyon-nagyon nehéz. Ezt megmondom nektek, szóval ha véletlenül nem sikerül, nem gond, mert nekem se sikerült. Úgyhogy akkor már legalább olyanok vagytok, mint én. Szóval próbáljátok meg beledobálni ezeket a kis ajándékokat. Elmondom a szabályokat. Az első szabály, hogy onnan közelebb nem lehet dobálni, jó? Tehát mindig a dobókocka mögé kell állni. Ám, hogyha valamelyik nem megy bele, akár már több is ott van a földön, akkor oda mehettek, összeszedhetitek, visszaállhattok, és újra próbálkozzatok a dobással, egészen addig, ameddig a dal szól, jó? Akár úgy is lehet megpróbálni, hogy megfogtok 3-at, és egyszerre, hát ha 3-ból könnyebben belemegy. Téged, kisfiú, arra kérlek, hogy oda csücsülj le a szőnyegre, jó? Mert itt most Krampuszoknak nagyon ügyes vagy, a Krampuszoknak nagyon fontos próbatétel kell teljesíteniük. Drukkoljunk nekik együtt, majd tapsal és szurkoljunk, addig én elénekelek a Krampuszokról egy jó kis dalt. Mehet is! Próbálkozzatok! Bátran, ha meg nem megy, összeszeditek és újra próbálkoztok! Sötétben nem láthatod, mert korong fekete, pörgeti a folytos fát, egy csillog a szemed. Van két picit piros szarva, virgásod Zoli, segítőkész barátságos kövémisztő kicsit. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Nagyon sok a dolga, meghallgatni mindenki és minden aprót. Változik egész évben minden teljesít, szemem készülne el, hogyha a Krampusz nem segít. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Most már próbáljátok meg úgy, amit mondtam, hogy egyszerre többet, jó? Aztán így látod, hogy látok is őszinte ezekben, ha nevet kérni, ne ijedj meg és bátran felej. Ne lepődj meg, honnan tudja csíz nevéseit, te ígérd meg, hogy jövőre majd jobb leszel kicsit. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Ezeljük rám Krampusztal, énekelj a Krampusszal, szeret ő is játszani, nevén nem fog bántani. Kursa, még egy nagyon kicsurka idő van, úgyhogy már ne kezd onnan össze, az már nagyon messze van és nem lesz rá idő. Ó, reméltem, hogy még ami esetleg a kezetekbe van. Na jól van, akkor álljatok szépen ide-vissza. És akkor nézzük, hogy Erik Krampusznak hány darab ajándékot sikerült beledobnia a csizmába. Szerintetek, gyerekek, sikerült tenni valamennyit? Először kezdjük úgy. Mennyi? 0. Erik, szerinted? 0. Ez azt jelenti, hogy pont olyan jó vagy, mint én. Ez azért nem olyan rossz. Nem? Hát figyelj, a Mikulással nem vagy jobb, azért nem is baj, hogy a főnöknél nem vagy jobb, tudod. Na, nézzük, hogy Arankának mennyi először is van-e neki. Hát gyerekek, ti ennyire ügyesek vagytok. Ennyire ügyesek vagytok, hogy így látjátok.
tényleg van egy. Nagyon ügyes vagy, Aranka! Mind a ketten ügyesek voltatok, mert mondom, te olyan ügyes vagy, mint én, de meg egyre ügyesek. Nálunk. Nagyon jól választottam Krampusokat, mert bátrak, aranyosak nem csüggettek, amikor nem sikerült elsőre, úgyhogy megtartalak benneteket. Ám hívok még segítséget, mert én úgy gondoltam a Mikulásságomat, hogy nem csak ennyi lesz, köszönöm szépen. Hoppá, igaz. Mondtam én, hogy bele volna dalba, hogy segítőként barátságos, hát segítőként szintén az Erik Krampus. Én úgy terveztem fordulni a közönség felé, hogy nekem bizony lesznek még egyéb segítőim. Méghozzá olyanra gondoltam, hogy ugye egy nagyon jó szívű, egy angyal, aki tényleg tudja, hogy mi a helyes, hogyha esetleg nem tudok dönteni, hogy jaj, ez a kislány vagy kisfiú megértemlje ezt az ajándékot, akkor az angyal segítségét fogom majd ehhez kérni. Úgyhogy ehhez először is szeretnék hívni egy olyan leányzót, aki nagyon jó szívű, tudja, hogy hogyan kell helyesen cselekedni. Na gyerekeim, elő, jó? Minden. Reméljük, hogy beigazolódik, amit te is mondasz, hogy hívnak. Petrát, tapsoljuk meg őt hamarosan az angyaltáj. Ám én úgy gondoltam, mivel mondtam, hogy igazságos, tehát ha egy lány van, akkor egy fiú is legyen. Szükségem lenne egy varázslóra, mert hogyha olyan ajándékot kérnek a gyerekek tőlem, amit nem tudok mondjuk megvenni, vagy megszerezni, vagy nincsen ott a Mikulásváromban, akkor a varázslóval ide varázsoltatom, úgyhogy legyél te a varázsló! Hogy hívnak? Bukó Gergő. Gergő, légy szívesen, ide álljál Erik Krampus mellé, jó, mert a fiúk legyenek itt egy helyen, a lányok meg egy helyen. Na igen, ám tehát Petrából meg Gergőből valahogyan ugyebár varázsolnunk kell varázslót és angyalkát. Ehhez viszont újabb segítséget szeretnék kérni, megint csak egy fiú és egy lány legyen, jó? Ott az a lányzó szerintem nagyon ügyes lesz kulcsiban, igen. És ott a szemüveges fiú pedig nagyon ügyes lesz, jó kis varázslót fog nekünk itt majd Gergőből varázsolni. Hogy hívnak? Zalán. Zalán, tapsoljuk meg Zalán. És téged? Tünde? Tünde. Valaki már mondott Bukortuma, nem? Nem mondott még valaki? Ugye? Ezért mondom, hogy ismerős volt már ez a vezetéknév. Tehát Tünde fog majd Petrából angyalkát készíteni. Na igen, ám de kérdezhetné erre Aranka Krampus és Erik Krampus, hogy akkor ők miért vannak itt? Hát azért, mert ti vagytok a felügyelőbizottság tagjai. Ti fogjátok felügyelni, hogy rendesen menjen a munka, hogy rendes angyalka és rendes varázsló készüljön itt a felsorolt személyekből, ugye Petrából és Gergőből. Ha segítségre szorul Zalán, akkor segíthetsz neki, ha segítségre szorul Tünde, akkor segíthetsz neki, jó, Aranka? Na, hát akkor kibontom a zsákomat, mert ebben bizony rengeteg olyan dolog van, ruha, meg kellék, amik a varázslóra valók, illetve amik az angyalkára valók. Úgyhogy szépen van rá idő, ameddig énekelek egy gyönyörű szép dalt, remélhetőleg a ti segítségetekkel, addig van rá idő, hogy szépen minden egyes dolgot ebből a zsákból rájuk tegyetek, jól nézzétek meg, melyiket kell először, mert bizony lesz olyan, amikor nem mindegy a sorrend, jó? Na hát akkor arra kérlek téged, angyalka, hogy cserélj helyet Arankával, gyere ide, te pedig Tündi álljál vele szembe, és el is kezdheted öltöztetni. Téged arra kérlek, Gergő, hogy állj ide, szembe vele Zalán, és el is kezdheti öltöztetni. Éméből főzengő, csingling-ling, száncsengő, száncsengő, csingling-ling, télöpling, halk a ring, feldobban kék nagy lúg, kok-kok-kok, nyolc-pat-kok, nyolc-pat-kok, kok-kok, csöndságol hangot blokk. Besegíthetnek a Krampuszok is, de azért várjál, elrakom ezt a túlport, persze! Na, hogy lesz ráadva szépen, óvatosan. Szétmáló hangerdő, csingling-ling, száncsengő, száncsengő, csing
minden készül. Nagyon jól haladnak a fiúk. Csingling, számcsengő, számcsengő, csingling, élőbléd halkarim, felottam én majd lom, nyolcvat, csöndságol hangot lom. És ahogyan látom, gyönyörű, szép lett, ami angyalkán fenn. És nagyon jól néz ki a varázsló Gergő, rá sem ismerünk itt szemüveggel. Ugye? Ha nektek is tetszik, akkor tapsoljátok meg! Arra kérlek, Petra, hogy te is fordulj egy kört, hogy mindenki lássa, hogy fény, így csak így magad körül. Hogy mindenki lássa, mindenedet csodaszép vagy. És hát Tűzének nagyon-nagyon szépen köszönjük, amiért ilyen tökéletesen fölöltöztette, persze Aranka Krampus segítségével, ami Petránkat angyallá, úgyhogy Tündikén te visszacsücsülhetsz a helyedre. Köszönöm, tapsoljuk meg, Tündi. És hát nézzük meg Gergőt, akiből varázsló lett, ugyebár, és hát segített neki Erik Krampus, mármint Zalánnak, aki ugye nagyon ügyesen, tényleg rögtön a nadrággal kezdte, az a legnehezebb, nagyon ügyesen csináltad Zalán, úgyhogy egy hatalmas tapsot szeretnék Zalánnak kérni, aki visszafáradhat a helyére. Téged pedig arra kérlek, hogy te is fordulj meg, hogy téged is lássanak azért. Megvan a varázspálca, minden. Nagyon jó. Na figyeljetek! Én úgy képzelem, hogyha én vagyok az igazi Mikulás, akkor szeretném, hogyha én a gyerekektől kapnék levelet vagy rajzot. Ti írtatok a Mikulásnak levelet? Rajzoltatok? Valamit csináltak. Hát akkor honnan tudja a Mikulás, hogy mit szeretnétek? Hát meg kell neki írni. Na mindegy, én azt szeretném, hogyha megírnátok majd nekem, illetve hát most. Úgyhogy ki az, aki szeretne rajzolni valamit, és jól is, nem is az, hogy jól, de hogy tudja is már, hogy mit rajzolna. Van is ötlete. Maradjon fenn a kezetek, figyeljetek ide ti most négyen, a 4 barátom segítő. Mind a 4-eteknek adok egy vázlatfüzetet. Itt már erre a lapra kellene rajzolni. Hova mész? Mit? Mindenki kap hozzá 2 színű zsírkrétát, választatok 2, csak úgy vegyél ki 2. Bármelyik 2, igen, te is vegyél 2. Te is vegyél 2. Nagyon jó, fiúk kiválasztották a fiús színeket, így ugye a lányoknak pont a lányos színek fognak maradni. Tessék. Ó, nagyon jó. Na barátaim, segítőim, nektek lesz az a feladatotok, hogy a gyönyörű szépen jelentkezők közül kiválasztottak egy valakit, akinek oda